Köszöntöm a Hegyvidék Televízió nézőit! A Kodolányi János Főiskola elnyerte a Svájc-Magyarország testvértelepülési és partnerségi pályázat alaptámogatását a Felsőoktatás és Minőség című pályázat megvalósítására. Stúdión vendége dr. Szabó Péter, a Kodolányi János Főiskola rektora. Köszöntöm a tévénézőket! És dr. Kovács László, a pályázat konferencia vezetője. Üdvözlöm Önöket! Mi a célja a pályázatnak? Erről kollégám sokkal többet tud beszélni, mint én, úgyhogy átadom neki a szót. Azt hiszem, hogy a pályázat címe önmagáért beszél, tehát felsőoktatás és minőség, oktatás és minőség kérdéseit vizsgáljuk svájci partnerünkkel együtt. Tesszük ezt konferenciák keretében, óralátogatások keretében, és ami nagyon lényeges számunkra, hogy ez egy közös tanulási folyamat. Talán kevesen tudják, hogy Magyarországon a minőségfejlesztés oktatási tevékenységnek külön akkreditált mesterszakja létezik. Ez az európai felsőoktatásban is egyedülálló, és ez felkeltette svájci partnerünk figyelmét. Egy észak-nyugat-svájci főiskolával vagyunk már nagyon régóta kapcsolatban. Figyelnek ránk, figyelünk rájuk, és hát fölmerült a kérdés, hogyha egy ilyen képzés van Magyarországon, akkor esetleg ennek bizonyos elemeit, vagy esetleg az egész képzést lehetne Svájcban is kínálni. Tehát ez a tevékenységünk egyik része, hogy azt, amit mi itt Magyarországon jól tudunk, azt kivisszük Svájcba, bizonyos elemeit. A felsőoktatás módszertanban viszont mi úgy gondoljuk, hogy vannak bizonyos nyugati típusú megoldások, amelyeket mi itt Magyarországon még nem művelünk olyan nagyon magas szinten, és ezekben, tehát a felsőoktatás módszertanban mi szeretnénk svájci kollégáinktól tanulni. Nagy vonalakban erről szól a pályázat. És hogy jött létre a kapcsolat? Önök, vagy esetleg a svájciak keresték fel? Mert annak idején, ugye, Laci említette kollégám, hogy régi kapcsolatról van szó, és még ahhoz kötődik, amikor a német tanszékünk felvette a kapcsolatot ebből a svájci partnerintézménnyel. Hány éve volt ez? Több mint 15 éve, de még nincs 20 éve, hát most lesz a Kodolányi 20 éves, és szerintem nagyjából egy olyan 17 éve rendszeresen jönnek hozzánk svájci hallgatók, és rendszeresen utaznak Svájcba kodolányis diákok. Tehát abszolút fél évente rendszeres kapcsolatban vagyunk kinti kollégákkal, kinti diákokkal, és amikor fölmerül egy ilyen kérdés, hogy mi újság nálatok, akkor hát mi el tudjuk nekik mondani, hogy nálunk például van minőségfejlesztés szak, ők megkérdezték, mi is ez? Van egy pályázat, adjuk be, és hát most megpróbáljuk tehát megosztani egymással azt a tudást, aminek birtokában vagyunk. És számukra az volt nagyon fontos, bocsásson meg, hogy szalba vágtam, hogy egy svájci partnernek, aki nagyon régóta ismeri a munkánkat, aki belelát a kulisszák mögé is, neki fontos, hogy mi olyan tudással rendelkezünk a minőség területén. Sokat beszélnek ma a sajtóban, közbeszédben a felsőoktatás minőségéről, ami hitelesnek tűnik számára, és ezért pályáztunk együtt. És ez nekem nagyon nagy öröm volt, hogy az intézményt ilyen kategóriájának tartják. Auriban létrejött egy konferencia is október 29-én és 30-án a pályázatnak köszönhetően. Mi volt ennek a konferenciának az alaptémája, és mi lett az eredménye? Ez a konferencia a pályázatnak tulajdonképpen a nyitó konferenciája volt. Áraóról azt kell tudni, hogy ez egy közepes méretű város, Bázel és Zürich között, tehát a német Svájcban vagyunk. Ez a főiskola a területnek a tanárképzését foglalja össze, ők végzik a tanárképzést, a tanártovábbképzést, és a konferenciánk az egészen általánosan az oktatás és minőség kérdéseinek aktuális problémáit, fejlődési tendenciáit vizsgálta. Voltak svájci oktatási szakértők, és voltak magyar oktatási szakértők. Itt most nem a felsőoktatásról beszélünk, tehát, hanem egyáltalán a minőség kérdésköre az oktatásban. Ez volt ennek a konferenciának a témája. És nagyon jó érzéssel töltött el bennünket, hogy bizony Svájcban mutatkozik érdeklődés az iránt, hogy is van a magyar iskolarendszer.
a magyar közoktatásban éppen milyen reformok zajlanak, melyek azok a tapasztalatok, amelyeket esetleg ők is át tudnának venni. Tehát nagyon kreatív párbeszédben volt részünk. Friss még, gondolom, ennek a konferenciának az élménye, de mik az előrelátható tervek a további folytatásban? Lesz nyáron is egy konferencia, tehát folytatódik a sorozat, és ugyanezeket a kérdésköröket sokkal koncentráltabban járjuk körbe. És mikor lesz ez, Laci? És a nyári konferenciánk az június 6-án, 7-én lesz. Ott erőteljesebben koncentrálunk a felsőoktatás módszertanra. Egyébként nem csak ebből áll a pályázat, órákat látogatnak nálunk svájci vendégprofesszorok és docensek, illetve magyar oktatók is órákat látogatnak kint ebben az intézményen, és megnézzük, hogy mit csinálunk másképpen. És megpróbáljuk ellesni azokat a fogásokat, amelyeket tényleg egy más környezetben mások esetleg tényleg jobban csinálnak. Ami számunkra ebben még érdekes lehet, hogy az egész intézmény, tehát az egész Kodolányi Főiskola életére is jelentős hatással bír egy ilyen együttműködés. Tehát nem csak a pályázat nem csak öncélú. Arról is szól, hogy mi megpróbáljuk, akik tényleg részt veszünk ebben a tevékenységben, továbbadni a tudást. Tehát nem elég az, hogy megnézzük, leírjuk, publikáljuk, föltesszük a honlapra, hanem belső továbbképzéseket szervezünk, többek között ennek a pályázatnak az eredményeire építve. Bevonunk tehát, azt kell, hogy mondjam, minden kodolányis kollégát ebbe a munkába. És a hallgatóknak mit ad ez a pályázat? Nagyon fontos ez a kérdés. Mi azt szeretnénk nyáron megmutatni a svájci kollégáknak, hogy milyen eredményeket értünk el ezen a területen. 2005 óta dolgozik a főiskola egységes pedagógiai szemléletben. Ez újdonság a magyar és sőt az európai felsőoktatásban, úgy tudom, hogy rajtunk kívül ilyen pedagógiai modellel csak egy finn egyetem rendelkezik egész Európában. Nem könnyű egy ilyen modellt megalkotni, rengeteg szakmai vita előzte meg, de az egész arról szól, hogy hogyan lehet az oktatás tartalmát, módszertanát úgy fejleszteni, hogy az a hallgatónak jó legyen, és van egy mérhető eredményünk. Nem is gondoltuk, hogy ez bekövetkezik, de a kísérleti programban, amelyik 5 éven keresztül zajlott, a hallgatóknak a lemorzsolási százaléka rendkívül drasztikusan csökkent. Mondom a számokat, 2005-ben még 35% volt a lemorzsolódás nálunk is, mint hogy a sajtóban lehet olvasni, hogy általában ez a százalék körül van. Ez százalék körül van a magyar felsőoktatás, és most az egész intézmény szintjén pedig még igazából a módszert 4 tanszék tökéletesen alkalmazza, a többi tanszékünk még nem 100%-osan, de ahogy Laci említette, kollégám említette, a továbbképzéseknek köszönhetően a szemléletmód terjed, 3%-os. És azt gondolom, hogy ez óriási eredmény, főleg a mostani viharos világban, hogy akik hozzánk beiratkoznak, nem azért tudják elvégezni, mert nem nehéz a tananyag. Az egyik legszigorúbb vizsgaszabályzattal a Kodolányi Főiskola rendelkezik Magyarországon, hanem mert olyan támogató rendszereket tudtunk beépíteni, olyan egységes szemléletmódban dolgoznak velük a kollégák, partnernek tekintve őket, ami ezt eredményezi. Mi ez a módszertan a gyakorlatban? Ezt hogy kell elképzelnünk? Hát a kérdésére azt tudom válaszolni, hogy nem olyan egyszerű, de megpróbálom röviden összefoglalni. Az alapelvrendszer az első eleme, ezen vitatkoztunk nagyon sokat, ezt a neten meg tudják nézni, 3 részből áll, hallgatókra vonatkozó alapelvrendszerből, oktatókra vonatkozó alapelvrendszerből, és majd ez elkerülhetetlen a nemzetközi esítésre vonatkozó alapelvekről. Ha ezekben egyetértés van, akkor jön az apró munka, egyrészt az oktatók folyamatos továbbképzése segítségével, és a közös műhely munka, amikor a tantárgyi hálókat megnézzük, átalakítjuk, kreditszámokon változtattunk, ez a második eleme, és a harmadik eleme ennek a rendszernek az a maga megvalósítás, az egyes oktatóknak a tantárgy leírása. Ez persze olyan szabályok is társulnak, hogy mi az, amit kötelező megcsinálni, mik a sztenderdek, milyen kompetenciákat kell átadni, és nem csak tantárgyanként, hanem az egész honnan hová vezet, és egyrészt így motiváltabbak lettek a diákok. Látszik ebből a rövid elmondás, hogy az oktatóknak mennyivel többet kell dolgozni. Eleinte nem örültek neki, aztán most már ezt szívesen teszik, mert nagy a sikerélmény. Nekem is a saját tanítványaimmal pontosan azért, mert olyan diákokat is diplomához tudunk juttatni, akiről lehet, hogy egy más rendszerben elment volna külföldre, és mi itthon tudunk belőle értelmiségét nevelni, képezni, és gyakran közös kutatások jönnek ki ebből. Tehát izgalmas feladat, és most már mérhető eredményei vannak, jó eredményei. Tehát akkor az eredmény pozitív. Így van. És mióta
végzik ezt a módszertant? Mióta foglalkozik az iskola ezzel? 2005-ben kezdődött a kísérleti program, egy 2 éves előkészítés után 2008-ban felülvizsgáltuk a kísérlet alapján, akkor jött a végleges szenátusi határozat, és 4 tanszék, ahogy említettem, önkéntesen elkezdte ezt a programot készíteni, és a többi tanszéknél most már kötelező. Tehát akkor minden tanszéken Igen. ez szerint a módszertan szerint tanítanak. Tehát akik szeptemberben hozzánk iratkoznak, mindenhol ezzel a szemléletmóddal találkoznak már. Sok sikert kívánok a nyári konferenciájukhoz is, és az egész pályázat megvalósításához. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. Köszönöm én is. A kedves nézőknek pedig a figyelmüket köszönöm. Viszontlátásra!